Nagyszüleimtől tanultam imádkozni, kukoricamorzsolás közben tanultam meg a magyar himnuszt, mert nyilvánvalóan az ukrán-orosz iskolában ezt nem tanították. Tündét néhány nappal korábban a könyv bemutatóján ismertem meg, és örömmel jöttem el hozzá, hogy megtudjam, hogyan került Kárpátaljáról, Ukrajnából, Magyarország nyugati felébe, Rába-Szentandrásra. Először meséljél arról, hogy jutottál ide. Én tudom, hogy messziről jössz. Honnan? Igen, valóban. Nagyon örülök, hogy eljöttél hozzám, mert ez a világ vége után 2-vel van. Ide nem jönnek az emberek átutazóba, csak célzottan. Kanyargós, hosszú út vezetett idáig. Kárpátalján születtem Nagyszőlősön, ez az egykori Ugocsa megyének volt a megyeszékhelye, de Tiszaújhelyben nőttem fel, ez egy 3000 fős kis falu, nem messze a magyar határtól. És 1994-től élek Magyarországon. Akkor, amikor te megszülettél, akkor hogy hívták azt az országot, ahol születtél? Akkor Szovjetuniónak hívták, és a Szovjetunió abszolút peremén éltünk mi. Ugye 15 köztársaság volt a Szovjetunióban, és az ukrán köztársasághoz tartozott. A szüleimnek nagyon-nagyon sokat köszönhetek, mert egészen korán megtanítottak olvasni. Ennek volt egy biztonsági oka, mert azt tudták, hogy nem járok majd magyar iskolába, hanem ukrán-orosz tannyelvű iskolába fognak iratni. Viszont azt szerették. Miért? A legközelebbi magyar iskola, ahol színvonalas oktatás lett volna, az Nagyszőlősön volt, és ez tőlünk nagyjából egy ilyen félórás út. Borzasztó rossz tömegközlekedés volt, megoldhatatlan. Azt látták, hogy éhezem a tudást. Tehát én óvodás koromtól már imádtam a rejtvényeket, korán megtanultam olvasni, önállóan olvastam, tehát itt nem volt kérdés az, hogy jó iskolába kell járnom. És nem volt más, csak az orosz-ukrán lehetőség. Illetve volt egy másik oka is, az, hogy édesanyám ugye magyar iskola után tanult tovább a főiskolán, egyetemen, és bizony, hogy nagyon megszenvedték a nyelvismeret hiányát. Úgyhogy végül is Tiszaújlakra jártam, volt egy tudatos leépítése a magyar iskoláknak, ez viszont oda vezetett, hogy a magyar közösség gyermekei átvándoroltak az orosz-ukrán nyelvű iskolába. Ez egy normális asszimilációs folyamat is szerintem, hiszen 70-es évek végén vagyunk, és akkor már jócskán elfelejtettük a második világháborút, és ilyen 35-40 fős osztályokba jártunk. Ennek körülbelül ilyen 70%-át magyar gyerekek tették ki. Az első tanítóném is magyar ajkú volt, ami nagyon-nagyon sokat segített, hiszen többségünk úgy került iskolába, hogy egyáltalán nem beszélte, vagy kevéssé beszélte a másik 2 nyelvet. Na most az iskola, az hivatalosan ukrán tannyelvű iskola volt, de rögtön megérted, hogy az orosz nyelvnek az volt a neve, hogy édesanyanyelvünk, tehát anyanyelvi szinten tanultunk oroszul is. És így egyszerre 3 nyelv volt az életünkben, ehhez jött aztán az, hogy az osztálytársaink között pedig még voltak egyéb nemzetiségűek, mert Tiszaújlak egy határváros. Jelenleg is, és akkor is az volt. Tehát a Szovjetunió nyugati határvárosa volt, ahol katonai állomás is volt. És ezeknek a katonatiszteknek a gyermekei jöttek-mentek tulajdonképpen az osztályunkban. Hát a fehér orosztól a örmény vagy grúz, mindenféle megfordult. Ami izgalmas volt, hogy bármilyen hatalmas nyelvi elnyomást képzelt el a szovjet hatalom, végül is sok lód disznót győz, ugye? Így szokták mondani. A 70%-os magyarságunkkal
azt értük el, hogy úgy nagyjából 6 hónap után már bármilyen nemzetiségű gyerek magyarul beszélt az osztályban. Ami hát így visszanézve elég abszurd, de akkor mi ezt természetesnek vettük. Nem beszéltük jól az orosz vagy az ukrán nyelvet, helyesebben én magam nevében nyilatkozhatok, hogy sokszor visszanézve úgy élem meg, hogy körülbelül az első 8 évem az olyan volt, mint a Néma film. Láttam, hogy forog a film, de hogy miről szól pontosan, azt nem egészen értettem. Első vagy második osztály után elkezdték mondani, hogy nyáron úttörő táborba mehetünk, és hogy ez milyen klassz dolog. Hát az osztálytársaim teljesen lelkesek voltak, és mondták, hogy megyünk lágerbe, mert hogy az úttörő tábor az pionírláger volt ukránul. Én hallottam már ezt a szót, hogy láger, és nem pozitív kontextusban. Tudtam, hogy én ebbe a lágerbe menni nem akarok. És aztán egy ilyen óraközi szünetben mondtam a barátnőmnek, hogy figyelj, én azt mondom, hogy mi ebbe a lágerben nem menjünk, mert én nagyapámtól tudom, hogy ott már többen meghaltak, és ott enni se adnak, és vernek is, úgyhogy te senkire ne hallgass, mert az a láger egy borzasztó hely lehet. Mindkét nagyapámnak nagyon izgalmas élettörténete volt, ha bár teljesen más. Az apai nagyapám, ő például zsoké volt Prágában, és eltörte a karját, és ezek után a család nem engedte, hogy folytassa ezt a pályát, úgyhogy belőle Úri Szabó lett, és neki is nagyon kalandos felmenői vannak, mert ott az ő édesapja például az első világháborúban Premisből menekült, és úgy került a mi vidékünkre. Állítólag, tehát most már az én kutatásaim alapján azt látom, hogy ő tulajdonképpen katonaszökevény volt. A jelenlegi kutatásaim szerint azon a néven, amin ő leélte az életét, azon a néven az a katona meghalt, és el is temették. Ez úgy derült ki, hogy egész életében mindig azt mondta, amikor nem voltak teljesen józanok a pillanatai nagyanyámnak, hogy én lengyel arisztokrata vagyok, te meg csak nőttél, mint a gaz. És hát ő ezt az arisztokratikus vonalat elfojtotta magába, maximum annyiba teljesült ki, hogy Úri Szabó volt, tehát ennyi közel lett az urakhoz, viszont időnként, mikor megfeledkezett magáról, akkor úgy beszélt, hogy ön kérem engem kompromitál, vagy ne talántán, tehát ilyen nagyon-nagyon választékosan, nem úgy, ahogy egy hétköznapi ember egy kis perem vidéken lévő faluban. A másik nagyapám, az édesanyám oldaláról, ő pedig szintén egy különleges helyre született, mert a dédnagyapám gazdatiszt volt a Blaskovich családnál. A Blaskovich családot onnan ismerhetjük, hogy ők nevelték a Kincsem nevű híres magyar versenylovat, és aztán a második világháborúban pedig katonaként tulajdonképpen sofőr volt, a tábornok sofőrje. Ő tehát megjárta a háborút, és a félszavakból összeraktuk, hogy ő Rahón beleszeretett egy zsidó lányba, akit Editnek hívtak. Hát, aki tudja, hogy hívnak engem, látja az összefüggést, és édesanyámat is Editnek hívják. Amikor jöttek ugye a zsidó törvények, az utolsó pillanatban nagyapám ezzel a tábornoki kocsival kimentette a családot. De ez azzal járt, hogy soha életében nem találkozott ezzel a lánnyal. És az, hogy nyomot hagyott benne, az biztosan így van, mert különben nem nevezte volna el a lányát Editnek úgy, hogy a nagymamám névnapján született, édesanyám Ilona napon. De nagymamám nagyon nagy lelkű volt, és nagyon okos nő, és hagyta, hogy anyámat Editnek nevezzék. Aztán a tábornok nagyon szerette őt, és mondta, hogy Ferenc meneküljön, mert maga fegyvert se fogott, de úgyis el fogják vinni. És nagyapám szófogadó volt, meg okos is, úgyhogy egész Bécsig eljutott. Bécsben nem tudom, hogy mi módon, de találkozott a bátyjával. És a bátyja
nyilván idősebben és bölcsen mondta, hogy menjünk még nyugatabbra, mert akkor amerikai fogságba kerülünk, és ott nagyobb esélyünk van túlélni. Csak hogy nagyapám volt a legkisebb gyerek. És ehhez tudni kell, hogy Sándor bátyám és nagyapámon kívül még előttük volt 5 gyermekük a dédszüleimnek, akiket mind eltemettek. És nagyapám legkisebb révén bizonyára nagyon kötődött a szüleihez, és egyszerűen rávette Sándort, hogy menjenek haza. Egy szóval gyalog visszaindultak, és itt Tágfalvánál fogták el őket, ezt most már tudom a kutatható archívumokból, Sopron mellett, és rögtön el is vitték hadifogságba. És élete végéig úgy láttam, hogy nem tudta magának megbocsátani, hogy hazahívta a bátyját, mert a bátyja meghalt a hadifogságban. És nagyapám is borzasztó körülmények között élte túl, rettenetes történeteket mesélt, ha nagy ritkán mesélt róla. Például elmesélte azt, hogy olyan szűk barakokat kellett, hogy maguknak építsenek, ahol egymás hátának dőlve aludtak. Most el kell képzelni, hogy nagyapám ekkor 23 éves. És hogy reggelre nagyon gyakran mind a 3 ember halott volt, és eldőlt mellőle. 48-ba jött haza, akkor már mindenki hazajött a faluba, aki túlélte, és dédnagyapám minden nap kiment a vonathoz, hogy hát ha jött az ő fia is. És azon a napon, mikor nagyapám végül is hazaért, akkor is elment a vonat, és nem szállt le róla. És amikor elment a vonat, a túloldalon állt egy nagyon toprongyos, halálsovány idegen, és Gáspár nagyapám, a dédnagyapám odament megkérdezni, hogy nem-e látta az ő fiát, Boldog Ferencet. És akkor kiderült, hogy ez az ő fia. Innentől kezdve nagyapám nyilvánvalóan egy végtelenül megkeseredett, szovjet és kommunista ellenes ember lett, ez a mi életünkre is aztán kihatással volt, és egészen 88-ig 16-szor kérelmezte, hogy engedjék vissza Magyarországra, tehát hagyják kitelepülni. Annak ellenére, hogy ott lett családja, megházasodott gyerekei, unokái, és így tovább, de hát persze nem engedték ki, mert mi mindig pirosbetűsek voltunk. Miért? A Szovjetunió tulajdonképpen egy hatalmas nagy fogolytábor volt. Tehát az országon belül volt egy viszonylagos szabad mozgás, de az országot elhagyni nem lehetett. Ez nagyjából szerintem ugyanabból az okból, ami most van Észak-Koreában, hogy ne láss mást, és ne mondd el, hogy mi van ott. És egyébként most itt hozzátéve ugyanez a vasfüggöny volt Magyarországnak a nyugati határán, tehát volt egy vasfüggöny Szovjetunió és Magyarország között, és volt egy vasfüggöny Magyarország és Ausztria, vagyis a nyugat között. Igen, tulajdonképpen olyan volt, mint egy zsilipkapu. Ugye a Szovjetunió körbevette magát a baráti országokkal, és még azokra is gyanakvással tekintett. Nagyon sokszintű volt ez a szeparáció. És mivel mi politikailag nagyon megbízhatatlanok voltunk, fasiszták, nem lehet szebben mondani, nagyapámat annak tartották, mert hogy a magyar hadseregben szolgált. Szóval ez az életünk minden területét megnyomorította, mert például édesanyám államvizsgázott, és a végén mégsem kapott diplomát, mert tudományos kommunizmusból azt mondták, hogy őt nem engedhetik át, hiszen milyen tudományos kommunizmus ismerhető, akinek az apja fasiszta. A pionírok, vagyis az úttörők vörös nyakkendőt hordtak. Amiről nekünk el is mondták az iskolába, hogy hát ez fantasztikus nagy dicsőség, és mindig legyen kivasalva, és büszkén járjunk az utcán is, és nagy büntetések is jártak érte, ha valaki otthon felejtette. Hát én jó tanuló voltam, szorgalmas, szófogadó gyerek, úgyhogy reggel felkötöttem a nyakkendőt a nyakamba, és időnként nagyapám vitt iskolába. És mikor először meglátta a nyakamba a vörös nyakkendőt, akkor elkezdett a feje bordóra váltani,
rájött egy olyan szintű remegés, hogy azt hittem, hogy ott a helyszínen meghal. A szemei, mint egy őrültnek úgy forogtak, és azt mondta, hogy ha még egyszer a nyakamon látja a nyakkendőt, felköt a nyakkendővel. Soha többé nem mertem nyakkendővel indulni az iskolába. Soha semmilyen politikai párt, politikus nem játszott szerepet az életünkben, nem kellett hozzájuk dörgölöznünk. Ennek egyetlen egy oka van, hogy mi az Istenbe hittünk. Ugye ez volt a fundamentumunk, ez átsegített minket minden kormányon, tényleg minden hatalmon, és hát én már nem szeretnék ezen változtatni. Nagyon sokáig úgy gondoltam, hogy beszélni a hitről vagy a vallásról, ez tolakodás, de nem tudom elmondani, hogy ki vagyok, anélkül, hogy el nem mondanám, hogy én egy hívő magyar református vagyok. És rengeteg mindenben megtartott az Isten. Nagyon hálás vagyok. Főleg a nagyszüleim értek rá, mikor mi gyerekek voltunk, hiszen ugyanúgy, mint most is, a szülők mindig dolgoztak. Tehát a nagyszüleimtől tanultam imádkozni, kukoricamorzsolás közben tanultam meg a magyar himnuszt. A vallás gyakorlás hivatalosan szabad volt a Szovjetunióban, de hát ezt mindenki tudja, hogy ez nem így volt. Tehát semmilyen magas beosztású, és ez alatt értek akár egy iskola, egy falusi iskolának az igazgatója, az kötelezően pártember kellett, hogy legyen, és nem járhatott templomba, semmilyen templomba, még pravoszlávba se, pedig az volt a hivatalos egyház a Szovjetunióban. Mivel édesanyám tanított, ezért abszolút elképzelhetetlen volt, hogy mi a saját falunkban nyugodtan mondjuk keresztelkedhessünk, vagy pedig házasodjanak. Na és hát hogy oldottuk meg, hogy ennek ellenére járjunk templomba? A másik járásba jártunk. Mi ennél fogva Beregszászba jártunk. Az azt jelentette, hogy vasárnap reggel szépen kivikszoltak minket, lakcipő, fehér harisnya, és nagyapám megállt a ház előtt, beültetett a zsiguliba minket, és mentünk a templomba. Ott meghallgattuk a prédikációt, aztán tulajdonképpen 89-ben, mire én 17 éves lettem, akkor lehetett újra hittant oktatni az egyháznak, mert addig hittanoktatás sem volt. Akik konfirmáltak, azok csak zúg konfirmáltak, tehát titokban. És mi voltunk az első generáció, aki aztán hivatalosan is konfirmálhatott. Szóval így jártunk templomba, de például a karácsony is úgy zajlott, hogy a betlehemezést tiltották, tehát december elejétől már az osztályba az osztályfőnökünk elkezdte az agitációt, hogy senki ne menjen betlehemezni, mert hogy az egy buta csökevény, a vallás, és azzal csak butítják a népet, és minden, amit tiltanak, ugye az egy nagyon édes csemege, úgyhogy a mi osztályunkban igazán egy felkelő gárda volt a fiúk gárdája, és ők rendszeresen betlehemeztek, és bár az utcákat járták, főleg a kommunista érzelmű tanárok, és jelentettek, az én osztálytársaim rendszeresen betlehemeztek. Mesélj egy kicsit arról, hogy gyerekkorodban hogy néztek ki Kárpátalján az üzletek. Tervgazdálkodás zajlott ugye a Szovjetunióban, de amúgy a boltok kongtak tulajdonképpen az ürességtől. Az élelmiszerboltok is mindig volt egy ilyen szándékos hiány. Azt tudom, hogy a legnagyobb sorok mindig a kenyérért voltak. Holott hát gabonánk az volt, mert Ukrajna mindig is nagyon jó termőterületekkel rendelkezett, de valahogy elhitették a néppel, hogy nincs elég kenyér, és akkor órák hosszát álltak a friss kenyérért. Ez is egyfajta nevelése volt a szovjet népnek. Voltak érdekességek. Visszagondolok arra, hogy a marhahús az tulajdonképpen ott hevert szana szét a pultokban, és a kutya nem akart marhahúst venni, mert rengeteg marha volt a Szovjetunióban, és az a szegények húsa volt. Általános iskolát befejezted. Hogyan tovább? Hogyan léptél tovább? 8-ban, vagy 8. előtt édesanyám feltette azt a kérdést, hogy az egészségügyi szakközépiskolába akarok tovább tanulni, vagy a zeneművészetiben.
Ami engem teljesen meglepett, mert én egyáltalán nem akartam sehová sem menni, én vegyész kibernetikus akartam lenni. Nagyon tetszett nekem ez a Miért? szókapcsolat. Imádtam a kémiát, hogy egészségügyi vagy zeneművészet, ez nem is volt kérdés, mert részben nagyon beteges gyerek voltam, úgyhogy a kórházakat inkább kívülről szerettem látni, másrészt pedig imádtam a zene elméletet. Nem magát a hangszeres zenét, hanem a matematikához nagyon közel álló zene elméletet. Így kerültem Ungvárra, és Ungváron jött a következő meglepetés, mert míg az iskolánkban az általános oktatási nyelv mégiscsak az ukrán volt, addig Ungváron senki nem beszélt ukránul. Mindenki oroszul beszélt, és az oktatás is oroszul zajlott. És még mindig nem elég a fordulatokból, ugyanis mire eljött a diplomázásom éve, addigra szabad Ukrajna lettünk, és az utolsó tanévben mindent, amit megtanultunk oroszul, azt egyszer csak ukránul kellett mondani. Ültünk a tanárainkkal, és zenetörténetből kerestük a szavakat, hogy hogyan lehet, ezt milyen szóval lehet kifejezni, nem volt rá szó. A tükör most mást mutat, mint 20 éves korában. Más ország, más falu, másik ház. Ez a hely arról mesél, hogy Tünde végre hazatalált. Férjével olyan otthont teremtettek, ahol jól érzik magukat a benne lakók, csak úgy, mint az ide látogatók. De a hiányzó szülőföldet semmi nem tudja pótolni. Családja egy része, gyerekkori pajtásai, barátai, sokan ma is odaát élnek. Ukrajnában, Kárpátalján. 94-ben a korábban emlegetett apai nagypapám már 6 éve itt élt Magyarországon, és diagnosztizáltak nála egy veselégtelenséget. Végül hogy jutott át Magyarországra, elmesélnéd? Igen, 88-ban, amikor a Szovjetunióba jött Gorbacsov és a peresztrojka, akkor egyik percről a másikra végül is kiengedték. Ő már 66 éves volt, tehát élete javát leélte, és normális ember azt gondolná, hogy 66 évesen nem indulsz el Budapestre, Tiszaújhelyből, de nagyapámnak ez volt az egész életébe a vezérfonala, hogy hogyan kerül ő vissza Magyarországra. Szóval nagyapám akkor már 6 éve itt élt, és kiderült, hogy gyógyíthatatlan beteg. Korábban is szó volt róla, hogy én leszek az az unoka, aki majd jön utána. 94-ben tehát kiköltöztünk Heves megyébe, és én a Visontai erőműnek az iskolájába kezdtem el tanítani, de hogy visszatérjek a családi vonalra, nagyapám sajnos csak 6 hónapot élt. Tehát viszont mi itt maradtunk egy légüres térben, és kiderült, hogy én nagyon rosszul viselem. Tehát rengeteget sírtam, nem találtam a helyemet. Ugye a honvágy borzasztóan megviselt. Tulajdonképpen te írónő vagy. Hát ez azért nagyon bátor kijelentés, bár most már van egy megjelent kötetem. És hol kezdődött az írói pályafutásod? A jelenkori írói pályafutásom az úgy nagyjából 2021-re tehető. Nagyon súlyos beteg voltam Covid idején, és ez a Covid tulajdonképpen 6 hónapig munkaképtelenné tett. És megismerkedtetett engemet a pánikrohammal. Muszáj volt szakemberhez fordulni. Ez a szakember mondta, hogy igen, tehát itt zajlik egy betegség, de hogy egyébként is traumatizált az élet, és a Covid csak kihozta ezeket az eltemetett traumákat. Tessék ezzel valamit kezdeni. És rögtön adott is nekem egy könyvet, hogy ezt a könyvet az ön honfitársa írta, aki ugyanúgy nem tudott megbirkózni a honvággyal. És akkor azt gondoltam, hogy egy ilyen könyvet én is tudok írni. Hirtelen lett időm, mert ágyban fekvő voltam. Az első igazán általam késznek ítélt novellát elküldtem néhány irodalmi laphoz, és egyszerre 2 irodalmi lap is visszajelzett,
És aztán nem volt megállás, mert jöttek a novellák egymás után, de egyáltalán nem készültem regényt írni. Tehát úgy éreztem, hogy ettől még messze vagyok. Azért a regény az egy szakmailag is nagyon nagy feladat. Nem gondoltam, hogy az én életemben lesz olyan periódus, amikor én ezt megtehetem. Nekem az írás habatortán. Nagyon jól érzem magamat most ebben a szituációban, hogy annyit dolgozom, és azt, amit borzasztóan szeretek, és emellett van rá időm, a gyerekeim kirepültek, egészségesek, sikeresek. Tervezel még írni? Feltétlenül, hát most is dolgozom a végén a második regényemnek. Ez a könyv, ami megjelent, ugye ennek az a címe, hogy akik gyufát árultak. Honnan jött ez a cím például? Ez egy Andersen mesének parafrázisa, a gyufaárus lány, a kis gyufaárus lány. Uh-huh. És a kis gyufaárus lány szimbolizálja valójában azt a nehéz női vagy lány sorsot, ami Kárpátalján rengeteg nőnek adatott. Hol jelent meg, hol lehet kapni, illetve hogyan jutottál el odáig, hogy ez a könyvesboltokba kerüljön? A regényt 21-22-ben írtam, és tavaly jelent meg 25-ben. Néhány kiadóhoz elküldtem, azokból 2 azt válaszolta, hogy szívesen kiadnák, én pedig akkor már írtam a második regényemet. Közben kitört ugye az orosz-ukrán háború. És a kárpátaljai magyarság egyszer csak premier plánba találta magát. És akkor hosszas mérlegelés után egy saját kiadót hoztunk létre a férjemmel. Egyetlen célom volt, hogy megírjam ezeknek a nőknek a történetét, és ezt minél többen olvassák. Aztán ugye jött a terjesztés, azonnal egészen sok könyvbemutató szerveztek körém. Tavaly június vagy május óta minden hónapban van könyvbemutatóm. Van egy saját weboldalom, ott is megvásárolható. Mindez csak azért, hogy minél több emberhez eljusson ez a történet. Tünde számára a karácsony nem ősszel kezdődik, mint az üzletekben, hanem szenteste, december 24-én, és kitart egészen január végéig. Látogatásom idején, január 30-án még mindig frissen, üdén állt a feldíszített karácsonyfa, és őrizte az ünnep melegét. Mi az, aminek a leginkább örülsz mostanában? Hát a legfontosabb, hogy van 2 unokám, és hát az ő társaságokat borzasztóan élvezem. Szóval a gyerekek és az unokák, nem volt könnyű, hogy kirepültek a gyerekek és önállóak lettek. Azt hiszem, hogy az életem legfontosabb feladata, vagy amiben a legkomfortosabban éreztem magamat, az az anyaság. Nagyon fontos az, hogy élnek a szüleink. És a te szüleid most végül hol élnek? Hát anyukám itt 300 méterre tőlünk, édesapám pedig az elmúlt 1 évben összességében 7 hónapot volt itt megszakításokkal, de jelenleg Kárpátalján van. Miért nem itt él? Miért nem élnek együtt? Hát a szüleim elváltak még 18 éves koromban, de jó, teljesen korrekt, normális kapcsolatot ápolnak. És te milyen gyakran jársz? Nem voltam, 22 őszén voltam utoljára, amikor meghalt a nagybátyám. És most nem megyek, mert nem túl biztonságos, de rettenetesen hiányzik. Akkor nem lesz szerintem nehéz a következő kérdésemre a válasz. Mit kívánnál? Mit szeretnél? Mik az álmaid, mik a vágyaid? Ez nem kérdés. A legnagyobb vágyam az, hogy véget érjen a háború. Barátokat veszítünk el, akár politikai okokból, akár úgy, hogy hallottuk, hogy elvitték. Most is a legújabb hírek szerint a falunkból is kortársamat vittek el a frontra, és már eltűntnek, nyilvánították, szóval ez egy nagyon súlyos, rettenetesen nehéz helyzet, de hétköznapi problémákat is okoz. Például, hogy a 79 éves apám nem talál egy férfit, aki levágná a füvet az udvaron, mert nincsenek férfiak.
gyakorlatilag kitörölték az életünkből ezt az elmúlt 4 évet, ezt nem éltük, ezt csak végig tűrjük. Úgyhogy ez a legnagyobb kívánságom, és hát az általános kívánságok, hogy legyünk egészségesek és szeressük egymást. Talán soha nem kívántam ennyire szívből, hogy teljesüljön a kívánságod. Azt hiszem, hogy ha az én kívánságom teljesül, az nagyon sok millió ember örömére lesz. És nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, az Én idődet. is köszönöm, És minden jót kívánok. hogy erre méltónak találtál, örültem. A házi áldás Tünde otthonában nem csak a lépcsőre festett betűk, hanem élet és valóság. A semmiből teremtették meg férjével ezt a csodálatos otthont. Ahol szükség nincsen, ahol az áldást megelőzi a hit és a szeretet. A meghitt otthon minden sarkában van valami gyönyörűség, valami művészi, valami, ami arról mesél, hogy akik itt élnek, szeretik egymást és a világot, ami körülveszi őket. Hát remélem, hogy nagyra fog nőni. Én is remélem. Köszönöm, hogy jöttél.